Sziasztok, kedves sportolók, kedves sportkedvelők, biciklisek, a gyalogosok, habar futók is. Üdvözlök titeket itt a virtuális Cseresznye Klub Cupon a második részén, ami november 12-től egész december 4-ig tart, és itt vagyunk a helyszínen, ahol is a második körnek a start, és majdnem a célvonala is van. Itt van velem Szikora Vili is a Cseresznye Klubból. Vili, kérlek, mondd el, milyen a pályát, végigmentél-e már? Köszönöm szépen! Szóval sziasztok! Üdvözlök mindenkit a Cseresznye Klub nevében is. Mint Lóri elmondta, ez a Cseresznye Cupnak a második fordulójának a helyszíne. Nagyon szuper pályán vagyunk túl, már második kört tettük meg. Mindenkinek ajánlom, nincs akkora emelkedése, kellemes, gyönyörű szép erdei környezetben megyünk. Nagyon szép a pálya, emelkedők, gyors lejtők, mindenki megtalálja magának valót, úgyhogy gyertek, amíg ilyen szép az idő, mert tényleg megéri. Nem tudom, hogy vagy vele te, de most itt ezen az őszies időn nekem nagyon tetszenek ezek a levelek a földön. Igaz, hogy egy icipicit csúszik, meg csúszós a dolog, de annál szebb és gyönyörű sok színes dolog körülöttem. Nem tudom, de hogy látod ezt a dolgot? Pontosan így, ahogy mondod, nagyon szép tényleg ez a szenárió. A levelek közt vigyázni kell picit, mert csúszósak, ahol vannak kövecskék, de ez benne szép, hogy mindenki megtalál magának. És épp jön Csoki is a célba. Gyere, még nyomjad, még meg legyen a szegmens. Ugye? Mondhatsz is egy pár szót, kérlek. Milyen volt a pálya? A pálya nagyon fasza. Nagyon jó. Nagyon tetszik. Egy hibapont volt. Egy meredek csúszás volt, de kitűnő. És az időn is hoztam 1 percet. És mennyi az aktuális időd? 18:43, ezt mutassa itt. Ügyes. Tehát valószínűleg egyenlőre az első helyen lesz. És beismétel az egész szegmest. Remélem, bízok benne. Most már meghallhat?